Sziasztok, ez egy újabb kártyabemutató akarna lenni. Most vettem egy ilyen Bicycle Skull decket. Ennyi a doboza. És egyébként most bontom ki először, csak már kibontott a csomagból. A hátlap nekem igazán tetszik. Ilyen negatív feelingű a normál standard bicycle-höz képest. Nem tudom, szerintem jó. És hát, pikkász. Ezzel kell mindig kezdeni az elemzést. Jól néz ki. Pontosabban így. A piknek nem csak a piknek, hanem az összes lapnak a jele egy kicsit így megvan, hogy is mondjam, hát így cifrázva, vagy nem tudom, ezt hogy nevezzem. Kicsit csúszik. Ugyebár ilyen full fekete-fehér szinte, ezek jók benne, szerintem ezek a piros motívumok. Ugye hát így néz neki a pikjel. És még egy különbség, hogy az összes lap fekete, és már megint jó van. Ilyenkor jönnek az értesítők persze. És itt a kördáma, aminek a másik oldalán egy halálfej van koronával. Nagyon eredeti. Rájönnöm, az összes lap ilyen, de hát erre már nem volt pénz. Tehát a piros lapok is feketék, és ugye itt is látszik, hogy megvan egy kicsit, ezzel nem annyira látszik, de élőben jobb. Itt a káró. Majd a treff. Ennek itt a lábánál van például. És egyébként nem mindegyik dáma olyan halálfejes, csak a kör. Nos hát köszönöm szépen, ha tetszett, akkor és szeretnétek még ilyen kártyabemutatós videókat, akkor kérem jelezzétek nekem kommentbe, üzenetbe, bárhogy, ahogy tudjátok. Mert ez nekem egy jó visszajelzés, hogy akkor fogok még ilyet csinálni. Ha tetszett, amúgy like. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!